Sziasztok, Hyperdinők, és ez egy újabb vlog videó. Most kimegyek itt a Stop Shopnak a fashion menetén, hogy itt a szabad ég látszódjon mögöttem, felettem. És ja, elnézést szeretnék kérni, miért nem volt videó. A YouTube-ban még nem akarta feltölteni őket, de hogyha ti ezt nézitek, akkor lesznek. És ja. És szeretnék több videót csinálni. A napi videó, hát az nem fér bele az időkeretembe, de olyan heti 2-3 videót igen. Szóval annyi várható. És igen. Amúgy nem sokára indul a buszon, szóval most rövidített tanítás volt, mert mindjárt fél év, és értékezett lesz a tanároknak, és 50 percen volt a buszig, mert amivel el akartam menni, azt lekéstem. Ja, ügyesen. Mert igazából odaértem volna, csak kb. Egy ilyen fél percen múlott, és a buszsofőr nem állt meg, hiába rohantam oda bérlettel. És a következő megállóban már nem értem volna ki, szóval, ja. És igazából erről ennyit, azért vagyok most itt. Ja. Itt van egy internet kávézó. Nem tudom mennyire látszik. Miért bezumolok. Ott, az ujjam végénél. Ez most jó hülye megoldás. Na mindegy. És ja. Most itt vagyok egy ilyen nagy körlépcsőnél, amit meg is mutatok, hogy milyen mély, hogyha szeretnél meghalni, akkor itt ez a rúd, nyugodtan ugorjál rá, és kitörik, hogy lábad, nyakad, mindened. Bocsánat, hogy forgatom, mint a telefont, annó kamerát mondtam, mert hogy úgy jobban látszik. És ja. És úgy nagyjából ennyi van ez a videó, akkor lájkoljátok, és most lámpa!